Panda Rádió Szegedi stúdiója, a Csillagok háborúja művészete Facebook csoportja és a Zero.hu bemutatja Holonet Krónikák. Friss hírek, legendás régi emlékek, pletykák és érdekességek. Mind egy műsorban. Holonet Krónikák. Az erő hullámhosszán. Kedves hallgatók, nagy szeretettel köszöntünk mindenkit itt a Panda Rádió Holonet Krónikák című műsorában, amely ezúttal már a 27. epizóddal jelentkezik. Horváth Ede vagyok, és itt van velem két műsorvezetőtársam, úgy mint... Földi Bence, sziasztok! És Varga Csongor, jó estét mindenkinek! Nos, kedves urak, akkor vágjunk is bele a mai adásba. Csongor, akkor átadom neked a szót, hiszen az ilyenkor szokásos Ez történt a messzi-messzi galaxisban réges-régen című műsorblokkunkkal kezdjük az adást ma is. Úgy van, köszönöm a szót, de mielőtt belekezdenék, hogy tegyek egy kis korrekciót, a legutolsó adásunkban azt találtam mondani, hogy Lando több filmben vezeti az 1000 éves solymót, mint Han. Csak az az igazság, hogy rájöttem, hogy ez nem igaz. Valamiért én nem vettem figyelembe az Ébredő erő című filmet, az így nem jutott eszembe, hogy az is létezik, és hát abban viszont Han vezeti, szóval nem. Bocsánat, a tévedését rosszul mondtam, Lando most fog majd egyenlíteni a következő filmben, és így lesz majd pont egyenlő, hogy melyikük hányszor vezeti a Falcont a filmekben. Na de akkor visszatérve a dátumokhoz, ugye most május közepén járunk, és ennek megfelelően kerestem ilyen dátumokat, hogy mik történtek ezekben a napokban évekkel ezelőtt. 5 évvel ezelőtt kezdődött, 2014. május 16-án, az imént említett Ébredő erő első forgatási napja. Ezen a napon vették fel azt a jelenetet, amiben Finn a sivatagban oda megy a lezuhant űrhajó roncshoz, ami ugye lángokban áll, és Poe Dameront keresi, de csak a kabátját találja meg. És úgy tudom, hogy ekkor még, amikor ezt felvették, akkor még úgy volt, hogy ott Poe meg is hal. És ahogyan Bence, te is mondtad már korábban valamelyik adásunkban, hogy a 7. epizód forgatókönyve később lett kész, mint hogy elkezdték volna forgatni. Ez is ezt támasztja alá. Úgy tudom, hogy ehhez képest 4 nappal később lett kész a forgatókönyv végleges változata, és hogy akkor változtatták meg úgy valahogy, hogy Poe mégis maradjon életben. De ez csak azért furcsa, mert akkor azt jelenti, hogy Poe Dameron karakterét eredetileg úgy találták ki, hogy már a filmnek az első 20 percében már meg is hal. Hát furcsa lenne. Igen. Ja, érdekes szerintem. És minden esetre úgy tudom, hogy ez így történt, de az viszont biztos, hogy tényleg 5 évvel ezelőtt, május 16-án kezdték el forgatni az Ébredő erőt. Aztán egy kicsit korábbi dátum, 19 éve történt, 2000. május 12-én jelentették be a StarWars.com-on, hogy az ifjú Anakin, a nem gyerek, hanem már tínédzser Anakin szerepében Hayden Christensen fogjuk majd látni, aki akkoriban számomra egy meglehetősen totálisan ismeretlen név volt, viszont nagyon örültem neki, hogy nem Leonardo DiCaprio lesz az. Mert nem tudom mennyire emlékeztek, de azelőtt még arról volt szó, vagy hát ezt rebesgették, hogy majd Leonardo lesz Anakin. Én akkoriban még azt a színészt kifejezetten utáltam. Most már az egyik kedvencem egyébként, de akkor még nem szerettem, és én ki voltam készülve attól a hírtől, hogy ő is lehet akár Anakin, meg hogy az NSYNC zenekar szerepelni fog a második epizódban. Ilyen nekem ezek a nyálas fiúk, ezek nekem soha nem jöttek be. Minden esetre, ahogy mondtam, örültem neki, hogy egy ismeretlen új srácot kapunk. Igen, szerintem a félvilág veled együtt sóhajtott fel, és köztük voltam én is, ugyanis Leonardo ugye akkoriban süllyedt el a Titanikkal, és mindenki, aki ezt hallotta, és valamire való Star Wars rajongó volt, az a szőr fölállt a hátán, hogy na ne, csak azt ne. Hát tényleg ez borzasztó lett volna, lehetetlen lett volna úgy végignézni, hogy az emberbe ne ez járjon a fejébe, hogy na már itt jön ez a Titanic gyerek, megint azt lóbálja a fénykardot, tehát szörnyű ötlet volt. De szerintem ez csak ilyen pletyka volt. Lehet. Én nem tudom, hogy mi volt a valóság alapja, de tényleg akkoriban én is utáltam, de mondom még egyszer, azóta az egyik kedvenc színészem. Én is szeretem, igen. Baromi jó filmekben játszik, és nagyon jó szerepeket kapott mindig. És arra a pletykára emlékeztek, hogy az Ébredő erő előtt volt, hogy Zac Efron. Igen. Igen. Na, hát az is hasonló pletyka volt szerintem is. DiCaprio. Ezzel úgy riogatni szokása hardcore rajongókat. Igen, bár a DiCaprio-nál úgy emlékszem, hogy egyébként az nem pletyka volt, hanem valahogy ő nem fogadta el valami más miatt.
de ebben nem vagyok már teljesen biztos, de hogy ott az kicsit erősebb volt, mint pletyka. De azért végül is jobb, hogy nem ő lett, az szerintem. Az biztos. És aztán az utolsó dátumunk a mai napra, az sokkal régebbi, az 41 évvel ezelőtti történet. 1978. május 23-án jelent meg a Marvel-féle Star Wars képregénynek a 15. száma, és hát úgy tudom, hogy ehhez a képregény epizódhoz köthető a kiterjesztett univerzum, tehát az Expanded Universe-nek az első ellentmondása. Ugye azt tudjuk nagyon jól, hogy az EU tele volt ellentmondásokkal, nem csak a filmekkel mondtak néha ellent, de még egymással is, főleg inkább egymással. És hát ekkor, tehát 41 éve volt az első Star Wars ilyen ellentmondás a bővített univerzumon belül, amikor ebben a történetben azt láthatjuk, hogy Luke tud úszni. Miközben az Erőpróba című regényben, amit akkoriban régebben Jedi Kristály címmel lehetett Magyarországon olvasni, ott meg nem tudott úszni. És hát így... furcsa is lenne, sivatag. Ugye már medencék ott is lehetnek. Dubajban is lehet síelni, tehát igazából megoldható, ha nagyon akarják. A huttok. Vagyis, bocsánat, fordítva, tehát az Erőpróbában tudott, tehát a Jedi Kristályban tudott úszni, mert ott voltak ilyen víz alatti, ilyen nagy csápok ellen harcolt a fénykardjával a víz alatt. Nem tudom, erre emlékeztek-e, vagy olvastátok-e? Nem olvastam. Én olvastam, de nem emlékszem rá. Mindenesetre ott akkor Luke csodálkozott, hogy a fénykard működik víz alatt is, és tudott úszni, Leia pedig nem. Ebben a képregényben pedig Luke nem tud úszni, Leia pedig igen, és akkor pont erre hivatkozik Luke, hogy de hát ő a sivatagban hogy tanult volna megúszni. Na mindegy, tehát ez volt ez a bizonyos első ellentmondás a Star Wars világában 41 éve. És akkor el is érkeztünk mai műsorunk első zenei blokkjához, csak az eddigiekkel ellentétben most kivételesen nem Star Wars tematikájú zenét fogunk meghallgatni, hanem valamelyik Star Wars szereplő által előadott teljesen más jellegű zenét. 1978-as felvétel következik Ringo Starr és Carrie Fisher előadásában, tehát a Leia hercegnő és az egyik Beatle közös dalla következik, az a címe, hogy You're 16. Rádió. Come on like a dream, peaches and cream, lips like strawberry wine. You're 16, you're beautiful, and you're mine. You're all ribbons and curls, ooh, what a girl, eyes that sparkle and shine. You're 16, you're beautiful, and you're mine. You're my baby, you're my pet. We fell in love on the night we met. You touched my hand, my heart went pop. Ooh, when we kissed, I could not stop. You walked out of my dreams and into my arms. Now you're my angel divine. You're 16, you're beautiful, and you're mine. Baby, you're my pet. We fell in love on the night we met. You touched my hand, my heart would pop. Ooh, when we kissed, I could not stop. You walked out of my dreams and into my car. Now you're my angel divine. You're 16, you're beautiful, and you're mine. You're 16, you're beautiful, and you're mine. You're 16, so beautiful, and you're mine. All mine, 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 all mine. all mine. Holonet Krónikák. Kedves hallgatók, a Holonet Krónikák 27. epizódjánál tartunk. Kedves Csongor, nagyon köszönöm ezt a dalt. Egyébként ennek az eredeti változatát a 60-as évek elején, ha jól emlékszem, 62-ben Johnny Burnett, a híres rockabilly zenész, amikor a 60-as évek elején pop előadóban ment át, akkor rögzítette ezt a dalát, és ért el vele óriási sikert. You're 16, you're beautiful and you're mine.
és az, amit most hallottunk, az a Ringo Starrnak a 70-es évek végi ismét, hogy mondjam, ezt a dalt ismét slágerré tette, és én nem is tudtam, hogy Carrie Fisherrel is feldolgozta ezt a dalt, egészen különleges élmény volt. Köszönöm szépen neked. Igen, és úgy volt ez a feldolgozás egyébként, hogy Ringo Starrnak akkor volt egy filmje, aminek nem tudom most a címét, ha hagyom, se fogom tudni felidézni, és abban Carrie Fisher volt a másik szereplő, és úgy adták elő, hogy mintha a filmnek a történetén belül lenne. De jó. You're 16, you're beautiful, and you're mine. Mik derülnek itt ki, kérem szépen. No, de akkor kanyarodjunk is vissza a messzi-messzi galaxis irányába, és Bence, megkérlek akkor, hogy add elő a mai témádat. Stand by, ion control. 5. Jelentések a frontvonalból. Több témával is jöttem. Az egyik, amiről szerintem kellene beszélgetnünk, hogy kiderült a hivatalos magyar címe a 9. epizódnak. Ugye Skywalker kora lett a hivatalos magyar cím, és én megkérdeztem, a Zero.hu-nál is lehet olvasni, megkérdeztem a forgalmazót, a Forum Hungary-t, hogy mégis mi indokolta ezt a címválasztást, és rövid válaszuk van, ezt gyorsan fel is olvasnám. Azt mondták, hogy ahogy annak idején a Bajós Árnyak forgalmazója, úgy most mi is a magyar nyelvhez jobban illeszkedő, filmcímként helyét jobban megálló kifejezést kerestünk annál, mint amit a nyersfordítás egyik lehetősége ad. Ezt a címet a Disney jóváhagyta, az utolsó Jedik esetében az okozott fennakadást, hogy a jóváhagyáskor a stúdiónak nem volt tudomása róla, hogy nálunk a Jedi szónak jelzett a többes száma. Ezt a második felét ezt azért tették hozzá, mert én ugye rákérdeztem arra, hogy ahogy az utolsó Jediknél lesz-e itt is, vagy van-e lehetőség arra, hogy itt is még változzon a cím. Ugye ott az volt, hogy először Jedi volt, és aztán többes számban rakták. Szóval ez a hivatalos reakció, hogy elvileg a magyar nyelvhez jobban illeszkedő, filmcímként jobban helyét megálló kifejezés lett, mint az, hogy Skywalker felemelkedése, ugye ez lenne a tükörfordítás egyik változata. Mit szóltak? Érdekesnek találom, mert így, hogy kimondjuk, hogy Skywalker kora, ez olyan, nekem csak ebben az, hogy Kerkor, tehát így egymás után ez a két Skywalker kora, ez olyan jól hangzik, ez szerintetek? Nem. Nekem nem annyira jön be. Nem csak az, meg Én nekem sem tetszik. Igen, tehát egy több értelmű jelentése is lehet, tehát ugye ezen jókat nevettek, meg készítettek már ilyen mémeket, ugye a kora áruházláncról, odarakták a logót, meg ilyesmi, tehát beindul az emberi fantázia, mondjuk ezt én nagyon szeretem, tehát hogy az emberekben ilyen vicces dolgok is föl tudnak jönni, de nem tudom, de egyébként meg abban teljesen igazad van, Bence, hogy meg kell néznünk a filmet, hogy ez igazából tudjuk, hogy na most ez jó vagy rossz döntés volt. Hát igen, igen. Nyilván ők valamennyire rálátnak arra, hogy mi van a sztoriban, mert nyilván annak függvényében adhatták ezt a címet, mint mondjuk a Bajós Árnyaknál is egyébként szerintem egészen illik hozzá így utólag. De akkor elég nagy felborodás volt, hogy miért nem lett úgymond lefordítva fantom fenyegetésnek, vagy valami. Az is nagyon erőltetett lenne szerintem. Ami nagyon erőltetett lenne egyértelműen. Ugye azt tudjuk még, hogy a lengyeleknél Skywalker újjászületése, nagyjából ilyesmi jelentésű címet adtak. Most, hogy ez mennyire spoileres, azt nem tudjuk. Az oroszoknál meg Skywalker hajnala. Na, ezt még én sem tudom, hogy ott is egy ilyesmi verzió lett. Úgyhogy meglátjuk, hogy mi lesz, de az tény, hogy a többihez képest az, hogy Skywalker kora, az ugye volt olyan poénkodás, hogy 68 év. De szóval, hogy a Skywalker kora, hogyha így kimondod, ez olyan, mintha egy korszakra vonatkozna, nem egy korszak kezdetére, amire a többi cím utalhat. Úgyhogy meglátjuk, hogy ez mennyire lesz helytálló cím, de hát láttam olyan Facebook oldalt, például a Star Wars tudta-e Facebook oldal, ő azt mondta, hogy ő nem fogadja el ezt a címet, és a felemelkedését fogja minden posztjába írni, ahol erről a filmről lesz szó. Érdekes. Most ennek szerintem amúgy semmi értelme, tehát mindenki most nyilván Skywalker korának fogja hívni, de hát ők tudják, most ez egyéni döntés kérdése. Minden esetre szerintem
addig tényleg fölösleges erről a címről hosszabban lamentálni, amíg nem láttuk a filmet, és nem tudjuk, hogy ez egy jó címadása. Hát igen, Skywalker kora. Hát nem mindegy, hogy Rise vagy Age of Skywalker, de hát most már ez van, meg kell barátkoznunk vele. Igen. Egyébként az író.hu nyomán volt is külföldi oldal, aki megírta. Igen, gratulálunk. Kitweeteltem angolul, és átvették. Aha. Nemzetközi vizekre is evezünk néha. Helyes. Jól csináljátok. Aztán van még fontos hír, szintén a filmekkel kapcsolatban, hogy a Disney közel jövőre vonatkozó terveiből kiderül, hogy 3 filmnek megvan már a premier dátuma, 3 ismeretlen című Star Wars filmnek 2022, 2024 és 2026 decemberében érkezik majd a következő 3 Star Wars film. Nem tudjuk, hogy ez most melyik projekt, hogy a Trónok harca alkotói, vagy a Rian Johnson féle projekt. Azt se tudjuk, hogy ezek a filmek egyáltalán összefüggnek-e, tehát hogy trilógiáról beszélünk, vagy nem. Szóval egyelőre még semmit nem árultak el. Én egyébként küldtem a Lucasfilmnek kérdéseket, látták az e-mailt, de nem válaszoltak, úgyhogy... Ó, de kár. Így van. Úgyhogy erről mit gondoltak? Hogyan voltak az évszámok? 2 vagy 3 év telik el köztük? 2. 22, 24, 26. És ugye 3 év telik el a Skywalker kora és a következő film között. Hát én attól tartok, hogy az utolsókra már lehet, hogy úgy visznek. Tehát ez annyira távoli, annyira messzeségbe tűnő. Hát 7 év lesz az utolsó, azért nem olyan nagyon. Amikor az ember még 20 meg 30 éves, akkor egészen más, hogy viszonyul az ilyen időtávlatokhoz, mint így közel az 50-hez, nem tudom, tehát hogy miért jó ez, hogy most szerintem megijedtek, ugye, hogy hűha, itt a Solo film után ugye kicsit görcsbe rándult a gyomruk, hogy tönkre teszik ezt a csodálatos franchise-t, és most próbálnak így okoskodni, hogy talán akkor majd nagyobb lesz az érdeklődés, meg ilyesmi, de igazából már hozzászoktunk ahhoz, hogy évente kapunk egy ilyen filmet, és ez a 2 év szerintem nagyon hosszú idő. Még ha nem is egy trilógia lesz, hanem mondjuk különálló filmek, bár ugye most beszéltek itt már trilógiákról is, stb. Tudom, hogy lesznek közben élőszereplős tévésorozatok, animációt, azt szerintem folyamatosan nyomatják majd. Tévés filmeket még nem láttunk, nem tudjuk milyen lesz, bár reménykedünk, hogy nagyon jó. Az animáció, hát azt úgy eltettük oda, ahova szerintem való, gyerekeknek szóló dolog, annyira nem kell sokat foglalkozni vele. Címszóval, bár van, aki biztos nagy rajongója ezeknek, mondjuk én a Klónok háborúját azt szerettem, de a többi az annyira nem volt rám olyan hihetetlenül nagy hatással, mint mondjuk az eredeti trilógia, de mondjuk ez nem is csoda, mert más a funkciójuk ezeknek a kis történetecskéknek. De az, hogy ilyen ritkásan jönnek, hát én magam nem nagyon örülök neki. Ennyi. Hát ez azért nem ritka, hát a 2 év az éppen 2/3 annyira gyakori, mint a 3 év, amihez hozzá kellett szoknunk már az elmúlt évtizedekben, tehát szerintem... Én örültem, hogy nem kell ilyen rohadt sokat várni a folytatásra. Tehát azért 3 év, hát egy gyerek megszületik, már majdnem óvodás 3 év alatt, tehát 3 évet várni egy következő részre, nem tudom. Na jó, de gondoljunk bele abba is, hogy az előzmény trilógia és az új trilógia között is 10 év. 15 év telt el az előtti 2 trilógia között valahogy. 83 és 99. Ahhoz képest az, hogy 3 év telik el, szerintem az tök oké. Szerintem is az benne, és ráadásul 2 lesz, ha jól mondtad. Úgyhogy az élő szereplős sorozatnak szerintem ezzel hagynak egy kis teret, megnézik azt, hogy az hogy működik, mert azért valljuk be, a mozizásnak a jövője sem teljesen tiszta. Ezt mondják már 50 éve. Tehát amióta kitalálták jó, azért most már tényleg látszanak a számok, hogy igazából a Marvel univerzumon kívül, meg mondjuk a Star Wars filmeken kívül már nem nagyon tudnak olyan nagyot kaszálni filmek. Örülnek, ha nyereségesek, de nem nagyon. Tehát igazából hosszú távon lehet, hogy ez már lecseng. Pláne úgy, hogy a különböző streamelős szolgáltatások is saját filmeket gyártanak már, gondolok itt például a Netflixre. Az sorozatok teljesen átvették az uralmat az elmúlt 5-10 évben, tehát mindenki már inkább sorozatokat néz, legalábbis nagyon sokan. Üdv a klubban, hát szerintem az egy jó irány, hogy megpróbálják ezt is élőszereplős sorozattal, és nem küldenek rá tévéfilmeket, vagy mozifilmeket, hanem megnézik, hogy ez hogy működik. Tehát szerintem ezért is van ez a 3 év hiátus, hogy megnézzék, hogy a tévé
hogy megy. Hát igen, egy folyamatosan változó világban élünk, ez így igaz, de én azért a mozit még nem temetném, mert annak van egy olyan kulturális hatása, amit az, hogy beülök a tévé elé, oda pakolom a popcornt, és magamban úgy rágicsálom, meg nézem a filmet, és akközött, hogy haverokkal elmegyünk, és beülünk, megnézzünk egy mozit, aztán elmegyünk vacsorázni, vagy bármi ilyesmi, emiatt a mozi szerintem mindig is élni fog. Mondják ezt már az 50-es évek közepe óta, amikor megjelent a tévé, hogy vége van a mozinak, a mozi halála, akkor találták ki a szélesvásznat, hogy a tévék ne tudják normálisan bemutatni a filmeket, stb. Tehát valamivel mindig visszacsábították az embereket, meg igazából a 70-es években volt egy nagy visszaesése a moziba járásnak, de aztán valahogy nézzétek meg, ti is moziba láttátok, vagy legtöbben moziba láttuk például a Star Wars-t is, először is itt Magyarországon is azért olyan számadatok vannak, hogyha vannak ilyen filmek, azok eltartják az egész rendszert. Tehát egy-egy ilyen nagyobb boom, egy ilyen nagyobb durranás. Az, hogy most tényleg ez abból a szempontból, hogy az emberek meg azokat a művészfilmeket, vagy amik talán még szólnak is valamiről, azokat vajon megismerik-e? Tehát ami miatt szerintem ez filmművészetnek is lehet nevezni, hát az már egy más kérdés, de én nem temetném a mozit, és nem gondolom úgy, hogy kinyitvanna itt belátható időn belül. Szerintem az a kérdés, hogy a mozi megmarad egy tömegterméknek, vagy inkább egy ilyen magas kulturális termék lesz. Hát szerintem amióta létezik, azóta megvolt ez is, meg az is. Tehát ugye Pesten is volt kultúrmozi. Most már tényleg folyamatosan látszik, hogy csökkenő a látogatószám, a bevétel összességében. Tehát én néztem ilyen statisztikákat a magyar mozikra levetítve, és ott is folyamatos csökkenés van már a 2010-es évek eleje óta, azt hiszem. Hát igen, mondjuk ilyen árak mellett én is megmondom őszintén, meg szoktam gondolni, hogy mi az, amit megnézek, mi az, amire tényleg jegyet váltok, mert ugye vannak más megoldások. De az, hogy a mozi véget érjen, inkább azt mondom, hogy nem akarom, vagy nem szeretném, de szerintem valahogy mindig túléltek. Már akkor mondták, amikor a videó megjelent, nem? Hogy majd a videó... Akkor is pontosan mindig. Igen. Én inkább azt bánom, hogy a moziknál már nincs meg az a szokás, hogy a filmeknek a plakátját azt a helyi festőművész készíti a mozi bejárata fölé. Az egy olyan jó korszak volt szerintem. 80-as évek? Hát igen, amikor nem egy ilyen egyenplakát volt, hanem a helyi művész megcsinálta, és azt rakták ki, és az olyan, nem tudom, az valahogy olyan kedves dolog volt szerintem. Na de mindegy, akkor ezt a témát szerintem kivégeztük, de Bence, neked van még itt egy másik. Még két rövid, illetve egy hosszabb, egy rövidebb témám van, kezdem a rövidebben. Az egyik, hogy ismét felbukkant egy magyar szó a Star Wars világában. Készült egy eredetileg csak hangos könyvnek szánt regény, ami aztán most úgy tűnik, hogy mégiscsak meg fog jelenni könyvváltozatban. Ez Kevin Scottnak a Dooku Jedi Lost, azaz Elveszett Jedi című regénye, ami még a Bajos Árnyak előtt játszódik, és ebben Dooku gróf családjáról is van némi információ. Egészen pontosan azt is megtudjuk, hogy Dooku gróf édesanyját Anya grófnének nevezték, és ez nekem elég gyanús volt. Lehet nyilván ez ilyen oroszos név is, hogy Anya, de Y-nal van egyébként írva, és megkérdeztem a szerzőt, hogy ez most, hogy tudja-e, hogy ez magyarul anyát jelent, és hogy véletlenül adta ezt a nevet, vagy direkt választotta ezt, és erre azt választotta, hogy abszolút direkt választotta, tehát mondhatjuk rá, hogy ez egy magyar szó, aminek a megjelenése a messzi-messzi galaxisban teljesen szándékos volt. Van egy hosszú cikkünk egyébként az iro.hu-n, ahol összeszedtük a korábbi magyar vonatkozásokat, mondjuk Previzsla neve ismerős lehet sokaknak, vagy Traun főadmirális szülőbolygója, a Csilla, vagy... És szerintetek ezt a Csillát hogy ejtik ki az amerikaiak? Hát szerintem X-ként, vagy Xilla lehet. Xilla? Lehet. Vagy Silla, lehet, hogy esznek. Szia Silla. De ez nagyon, egyébként ennek nagyon örülök, hogy ez az anya, mint tényleg anya bekerült ide, és hogy ráadásul tudták jól, hogy mit jelent, és ugye amikor ezt még annak idején posztoltad, a múlt héten azt hiszem, igen, akkor gyorsan megnéztem, hogy a Wikipédián még van-e másik anya, és van több is, és érdekes, hogy mindegyik egy női szereplőnek a neve. Ugye itt nem lehet tudni, hogy tényleg a magyar anya szóból származik-e az elnevezés, de van itt egy olyan, hogy Ultana anya, aki egy klónháborúk idején dolgozó hírbemondó volt, a Coruscanti hírközpontban. Van egy olyan szereplő, hogy Anya Darklighter, aki szintén nő. Van egy... X-nek rokona? Alig, hanem az lehet, az pontosan nem tudom, hogy ő kicsoda, de hogy Darklighter névvel feltehetően Bix rokona lehet. Igen. Aztán van egy Anya Razár, aki a
a Birodalmi Akadémiában, nem tudom, ott képezték ki, gondolom birodalmi szereplő lehet, nem ismerem a történetét. Van itt egy olyan, hogy Anya Foravis, szintén nő, és aki nem nő, az egyetlen ilyen anyanevű, az Anya Karu, ez egy csillagrombolónak a neve, Anya Karu. Tehát ugyebár az űrhajókat is nőként szoktuk úgymond kezelni, vagy hát igen, tehát ugye az 1000 éves sólyom is öreg lány. Szóval érdekes, hogy ez a név, hogy anya, ez már többször is szerepelt a Star Wars-ban, csupa női szereplőnek, de csak erről a legutóbbiról, a Serenno Groff nőről tudjuk, hogy hát tudtad meg te, Bence, hogy tényleg a magyar anya szóból származik, és szerintem ez egy nagyon jó dolog. Nekem ez nagyon tetszik. Én is örültem neki. És ugye a kánonban nem sok magyar vonatkozás van egyébként, a legendák azért akad, de a kánonban igazából Previsla, most Anya Grófnő és a Csilla rendszer. Ez a 3. Igen, nagyjából 3. Hát de kész csoda, hogy egyáltalán van, nem? Igen. Mert hogy kerül oda? Úgyhogy ez volt az egyik téma. Hírek, pletykák, érdekességek a messzi-messzi galaxisból. A másik pedig, hogy biztosan láttátok ti is, készült egy rajongói változat Ben Kenobi és Darth Vader 4. részben látott párbajához. Most, amikor fölvesszük a felvételt, 4,7 millió megtekintésnél tart a YouTube-on. Az eredetileg feltöltött videó, de már láttam, hogy a Facebookon is itt-ott megosztották újra feltöltésként, tehát nyilván már sokkal többen látták. Első körben láttátok-e, és mit gondoltok róla? Igen, én láttam, sőt ez igazság szerint valamikor 1 vagy 2 évvel ezelőtt egy előzetesként egy rövid kis szösszenet jelent meg belőle. Már akkor az is nagyon tetszett, de így teljes terjedelmében megnézve, hát igazából Mr. Lucas szerintem, ha ezt látta, nem tudom, hogy látta-e, kíváncsi lennék mi a véleménye, de amikor 97-ben bővítette az eredeti trilógiát, akkor gondolhatott volna valami ilyesmire is, bár tudom, hogy nem biztos, hogy így meg lehetett volna oldani, vagy tudom is én, de egész mélyebb, hogy mondjam, tehát hogyha azt vesszük, hogy ugye már ismerik az előzmény trilógiát, láttuk Vadert lázadókat kaszabolni a Rogue One végén, tehát igazából Vader az a baljóslatú, igazán zseniálisan megformált gonosz karakter. Szerintem inkább ilyen, mint amit az eredeti filmben láttunk. Tehát az, hogy kitörjön belőle az a brutális állat, az a vadállat, az a gonosz, az a sötét Sith, ezt valahogy úgy visszafogták az előzmény trilógiába. És megmondom őszintén, ha már valaki gonosz, akkor legyen gonosz, viselkedjen úgy. Ne csak a kinézet legyen olyan, hanem legyen a viselkedése is az is, és ahogy azzal az igazi gyűlölettel csapott le Kenobira, mint ahogy ugye ott milyen jó volt hallani, biztos ti is észrevettétek, hogy bevágták a Sithek bosszújából, amikor Anakin ott kiabált, tehát az a rövid kis jelenet, hogy gyűlöllek, I hate you. Igen, és igen. A drámaiságot is fokozta ezzel, szerintem zseniális húszás volt. Engem teljesen megvett, teljesen meggyőzött, nagyon tetszett, ennyi. Csongor? Nekem is tetszett. Emlékszem én is erre a tavalyi kis szösszenetre, ami egy előzetese volt ennek. Én akkor nem is tudtam, hogy ez egy előzetes. Azt hittem, hogy az csak annyi és kész is. Érdekesnek találtam, de már el is felejtettem. De ez az új, vagy hát ez az elkészült változat, ez annak fényében tetszik nekem, hogyha az összes Star Wars epizódot nézem, az ott látható fénykard párbaj stílusokhoz szerintem ez jobban illik. Ha viszont csak magát az eredeti filmet nézem, abban nem cserélném ki erre. Tehát önmagában az új reményben szerintem, ami ott látható, az úgy jó, ahogy van, de ha viszont hozzáveszünk az előzmény trilógiát is, meg az azóta készült filmeket, akkor már nagyon idejét múltnak tűnik az eredeti fénykard párbaj. Szinte nekem rossz nézni egy kicsit. Vader az olyan kis esetlenül mozog, ugye Kenobi pedig szintén időskora révén nem nagyon ugrál ő se, de nem is kell, hogy ugráljon, csak szóval, hogy ezek a kicsit vadabb mozdulatok, kicsit erőteljesebb, meg a kameraállás, tehát ahogyan látjuk, kicsit alulról nézve őket, nem tök oldalról, hanem van egy érdekes szöge a látótérnek. Tehát ezek a dolgok szerintem dobnak rajta. És igazából én tudom jól, hogy egyesek szerint ez nem egy jó ötlet, meg nem kellene gagyivá tenni ezt a fantasztikus párbajt,
de hogyha megnézzük, hogy Dooku Gróf milyen vívásra volt képes, meg Palpatine milyen vívásra volt képes, meg akár tényleg a Ede által is említett Zsivány 1-esben Darth Vader hogy mozgott. Hát igen, és az ráadásul időben ott volt mennyivel? Egy-két nappal korábban vagy? Így, ahogy mondott, tehát én szerintem így nézve globálisan az egész film halmazt, így nagyon, nagyon szuperül passzol bele, és én is inkább kellett volna 97-ben ezen a jeleneten dolgozni, nem pedig azon, hogy Greedo lőjön először, de még egyszer mondom, tehát hogyha csak önmagában nézzük magát azt az egy bizonyos epizódot, nem ismerve a többit, akkor viszont szerintem az eredeti inkább odavaló, ez a véleményem. Hát, nekem viszont nem annyira tetszett. Nekem pont azért nem tetszett, mert ebbe a filmbe így, ebben a formában ez nem illik szerintem bele, és én nem tudtam ettől elvonatkoztatni, amikor néztem. Néhol egyébként nagyon gagyi megoldásai vannak, főleg ilyen arc behelyezések, azok nagyon rosszul sikerültek, de hát nyilván egy rajongói dologtól azért nem vár el olyan nagyon sokat az ember. És szerintem egyébként az, ahogy vívnak az új reményben, az ott úgy helyben van és rendben van. Tehát a karakterek fejlődés szerint, hogyha a Zsivány 1-es nem vesszük ide, akkor szerintem oké. És szerintem a Zsivány 1-es az, ami kicsit kilógott ebből az egész fejlődés történetből. Érdekes. Azt láttam, hogy a készítők igyekeztek minden kánon tartalmat beemelni, vagy reflektálni arra, a szitek bosszújától az egy új reményig. Ehhez képest úgy vív Vader, minthogyha nem abban a ruházatban lenne, amiben van. Tehát ugye azért nem indít felől indított csapásokat, mert a vállapja valahogy nem engedi a ruhában. Tehát azért illetve van az, a hogy mindig mellpáncél. Én erről olvastam egyszer, hogy az amiatt nem tudja a feje fölé emelni a karjait. Így van. Azért indít oldalról hatalmas erejű csapásokat az egy új reményben, mert nem képes felülről indítani, és azt hiszem ebben a videóban viszont van, ahol felől, vagy legalábbis Rayen felülről csap le. Úgyhogy nekem ez se tetszett annyira, tehát hogy a vívási stílusa nem illett valahogy így a jelenethez. Meg volt még valami, amit akartam ezzel kapcsolatban. Én úgy emlékszem, hogy a Birodalom Visszavágban is volt neki fej felől indított csapása. De az itt derékből, tehát ahhoz neki az egész felső testét így derékből úgy mindenestül hátra hajolt, és úgy indította. Igen, olyan lehet, hogy volt, igen. Minden esetre látványos, tehát azzal nincs gond, de mondom, nekem nem annyira illett ebbe az egészbe bele, és szerintem hosszú is. Ja igen, amit akartam még, hogy az egy új reménynek ez a párbaja egy tipikus japán filmes párbaj, ahol néhány kard összecsapás után eldől, hogy ki nyer. Ilyen volt a Lázadókban is, amikor Obi-Wan és Darth Maul összecsap. Az villámgyors volt, igen. Az például teljesen egy újrajátszott jelenete az egyik japán filmnek, most már meg nem mondom melyiknek. Szóval az előzmény trilógia párbajai azok ilyen igazából csapkodunk, de nem nagyon érünk egymáshoz. Tehát folyton összeérnek a kardok, de nincs. Tehát sokkal inkább érzem azt a régi trilógiának a párbajain, meg ebben a Lázadók párbajban, hogy ennek van tétje, és tényleg arról szól, hogy összefeszülünk, és ez hamar eldől, hogy ki a jobb. A korábbi párbajoknál, meg aztán így az új trilógiában is azt láttam, hogy kardozunk, de nem döntünk sokszor. Nekem emiatt sokkal jobban tetszenek ezek a japán stílusú párbajok, tehát valószínűleg ezért sem tetszett annyira ez a verzió, mert sokkal több kardozás volt benne, mint ami indokolt lett volna talán. Aha. Ezt úgy érted, hogy akkor te szerinted ezekben a nagyon látványos kardozásokban nem az a célja az egyik félnek, hogy a másikat levágja, hanem hogy a kardját megüsse, míg az egyszerűbben kinézőkben pedig ott tényleg testre megy az ütés, és csak annak a kivédésére van a másik félnek az ütése. De hogy igazából tehát nem arról szól, hogy kardozzunk azért, hogy összecsattanjanak látványosan a kardok, hanem hogy a másikat megöljük. Hát legalábbis így néz ki. Most nyilván a célja az egy Obi-Wan Anakin párbajnál is, hogy dőljön el, ki a jobb, és hasonlók, de egyszerűen úgy néz ki, hogy így pörgetik egymás mellett a kardokat, meg néha így összecsapnak, van is erre gif, ugye? Aha, igen. Egymás mellett így elpörögnek a kardok, de hogy én sokkal jobban szerettem ezt a fajta klasszikus párbajokat, ami így a japán filmvilágból jön. De hát nyilván ez ízlések és pofonok, tehát sokaknak nagyon tetszett ez a videó, és meg tudom érteni, mert egyébként jól meg lett csinálva, néhány gyermekbetegségtől
eltekintve, meg attól eltekintve, hogy ez egy rajongói cucc még mindig. Igen. Hát azért rajongói filmekben se láttunk ilyen párbajokat, sőt. Úgyhogy összességében nem lett rossz, csak én tényleg, ahogy beszéltük is, a filmben nem raknám be annak a helyére, ami most benne van. A következő zene az nem más fogja előadni, mint Jar Jar Binks. Tehát Ahmed Bestnek ugyanis még a Bajós Árnyakban levő szereplése előtt ő a Jazz Hall nevű együttesnek a tagja volt. 1994-es felvétel következik a Jazz Hall együttestől, ahogy mondtam, a címe pedig Forward Motion. Rádió. Gotta flow, yo. As we go, a little something like, a little something like, a little something like, a little something like this. As they're flowing through the air, flowing decibel by decibel, flowing with no despair. Follow the trail of the leader as we show you the right way to move back and forth and back, cause we want you as a group and smooth to the rhythm of the bass track. Don't lack the style that it takes to funk yourself with a new jack of a ghetto swing. Cosmic lingering, music I bring is madness and sadness to those who are insane. Disdainful of danger will rush on a foe. To those who don't know but still want to battle, a tattletale child all the while going buck wild, put in a file under sea for chitter chatter. Escape the dwelling which you call a body. Let yourself go because the party is punani. I take a look at humor and no humor is funny, and enter the etherical that starts to turn serene. Forward motion, keep moving and moving. Forward motion, keep moving and moving. Forward motion, keep moving and moving. Forward motion, keep moving, keep moving. When I remember the ways and the form conforming to the norm of a rhyme scheme, always changing theme, thinking of how to be, so it seems I leave an air of catastrophe. Coinciding and convincing is the way that I have to be. Conversation to the sky, thinking why, oh why do I know what you know? Trust you as far as I can throw. You can't begin to judge how my time is spent deciphering the cipher, impossible when minds are bent. I skit and scat when I'm jazzing. Creation of a new poetry meter has given your muscle spasms. Wake up, don't even bore me, hear the story. Concentrate too hard on the finger and you will miss all the heavenly glory. Forward motion, keep moving and moving. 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 Crazy, come get with me. I got size upon size for like a mile. I'm foot long, cause I go on and then some bumblebee tunes in my cranium, creating as I'm hearing them. I never tell a lie. I spy with my little eye something beginning with the letter F-U-N-K. Can rhythm come out to play? I speak with no shorts and take a stand, convulsing and combusting with the letter. It's a word, it's a pen. I got your mom's electric boogie in and pops you in the wop. Boy, and fake is faster than 3 bears and Goldilocks. Sorts of a walk, I get props when I park. I'm so dope, I'll turn off the lights and be in bed before it gets dark. Forward motion, keep moving and moving. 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 Extraneous, mad flex, out of context. A sexy mother for another undercover blues brother. Have a mind on time, gotta get got. Thinking how I thought continued, then I have to stop on the proper axis. Ask the question, what's the ass? Meaning the right path. Not just spark the rap of another perception. Learn the lesson of the fluid. How to do it is the only way to move your body. Forward motion, suggestion, composing and compiling all the questions. Sentences, instrumental, vocal styling, moving up and down, never a frown. Always a count, leaps and bounce by all around and resound to the sound. With motion, keep moving and moving. Forward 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 motion, keep moving.
motion, keep moving and moving. Forward motion, keep moving and moving. Forward motion, keep moving and moving. Forward motion, keep moving. Holonet Krónikák. Kedves hallgatók, ez a Holonet Krónikák 27. epizódja. Úgy tudom, Csongor, neked van még valami érdekességed ide a műsor végére. Igen, nekem van egy olyan szokásom, hogy Edének a többi műsorait szoktam hallgatni. Mert ez a bizonyos Blockbuster című műsor, ami sajnos már megszűnt, ez nekem egy nagyon kedves műsor, mert ugye filmekről van benne szó, az meg engem érdekel. És az egyik adásban, Ede, a Zoltán barátoddal beszélgettél a szárnyas fejvadászról. Így igaz. És az megihletett, hogy én is beszéljek a szárnyas fejvadászról, de mivel ez egy Star Wars műsor, ezért csak olyan szempontból, hogy hát szóval azt vizsgáltam meg, hogy hogyan köthető össze, mik a közös pontok a szárnyas fejvadász és a Csillagok háborúja filmek között. Ugye természetesen a legkézenfekvőbb gondolkodás nélkül mindenki tudja, hogy mindkettőben Harrison Ford az egyik főszereplő, illetve a főszereplő. Tehát ez nem kell mondani, hogy Han Solo is, meg Rick Deckard is Harrison Ford által lett életre keltve. Viszont a másik dolog, ugye mi jut eszünkbe, hogyha Han Solót halljuk, Han Solo nevét, nekem legalábbis az 1000 éves sólyom jut eszembe, és képzeljétek el, hogy az 1000 éves sólyom a szárnyas fejvadászban is látható. De nem mint közlekedési eszköz, hanem mint egy felhőkarcoló. Micsoda? Felhőkarcolóként? Felhőkarcolóként. Wow. Ezt ki is fejtem nektek, hogy ez itt hogyan is történt, de mielőtt még ebbe belevágnánk, meg kell ismerkednetek Bill George nevével. Nem tudom, hallottátok-e már az ő nevét? Nem. Bill George. Bill George most a most futó Ellenállás című rajzfilmsorozathoz készített űrhajó modellterveket. Tehát itt van például ez a Kaz nevű főszereplőnek az űrhajója, a tűzgolyó, ezt Bill George tervezte. Meg ez a fő helyszín, a Colossus nevű töltőállomás, ez is Bill George-tól származik. Na most, hogy ez nekünk miért érdekes? Ugye Bill George nem csak mostanában alkot a Csillagok háborújához, hanem ő már nagyon régen is ezt csinálta, tehát ő egy igazi veterán. A Jedi Visszatér című filmhez a B-szárnyú vadászgépek modelljeit, vagy a birodalmi űrkompnak a modelljét részben ő készítette, meg ez a félkész halálcsillag, aminek egy rendkívül részletgazdag, nagyon aprólékos felszíne van, azt többek között ő festegette. Tehát mondhatjuk, hogy Bill George egy igazi Star Wars ősember, még ma is így van, aki még ma is alkot. Na most ugyanez a Bill George a szárnyas fejvadásznak a készítésénél is ott volt, a vizuális effektusok részlegén, szintén modellépítőként, és akkoriban ugye tudták nagyon jól, hogy itt egy jövőbeli város kell majd megjeleníteni, amely jövő egyébként pont idén van, ezt nem tudom, hogy ezt mennyire tudjátok, de igen. A 82-es filmben, 2019-ben játszódnak az események, szóval tehát ott a vizuális effektusoknak a vezetője kiadta utasításként, hogy az összes modellépítő, amit tud, vessen be azért, hogy itt olyan felhőkarcolók legyenek, hogy az hihető legyen. És ez a bizonyos Bill George, ez éppen akkoriban csak úgy saját magának készített egy 1000 éves sólyom modellt. Szerintem hobbiból. Ugye pontosan miért csinálta, nem tudom, meg akartam tőle kérdezni, de sajnos Messengeren nem olvasta az üzenetemet, de amit tudok, az az, hogy ő akkor behozta ide a műhelybe ezt az 1000 éves solymot is, ami akkor még nem volt teljesen kész, tehát például a pilótafülke hiányzott róla, de akkor már nem is fejezte be 1000 éves solyomnak, hanem tett rá mindenféle kis antennákat, meg miniatűr kis ablakocskákat, mint hogyha ez tényleg egy óriási épületnek a kis ablakai lennének. És betették. Tehát az 1000 éves sólyom modell látható
a film elején. Én kikerestem, hogy pontosan hol is van ez, mert annyit olvastam csak róla, hogy melyik jelenetben lehet látni. És megnéztem azt az adott jelenetet, és baromi nehéz volt észrevenni. Tehát annyira beleolvad, és annyira nem lóg ki a többi felhőkarcolók közül, hogy piszkosul nehéz felismerni benne az 1000 éves solymot, de tényleg ott van. Nem tudom, mennyire van meg előttetek az a kép, amikor mutatják ezt a bizonyos várost, és az egyik épületnek a falán egy japán nőnek az arca van kivetítve. Hajaj, többször is van, meg egy léghajón is. Ott valami hirdetés. Igen. De amikor a film elején mutatják ezt, akkor ott van rögtön a képnek a bal oldalán is előbb. Csak nem is a háttérben van távol elrejtve, hanem a kép elején. Csak mondom, annyira beleolvad, hogy piszkosul nehéz észrevenni, és tök jól megcsinálták, hogy az 1000 éves sólyom egy felhőkarcolóként szerepel a szárnyas fejvadászban. Én most rákerestem, és tényleg rohadt nehéz kiszúrni. Meg is találtad közben, tök jó. Igen. Itt be van rajzolva, hogy hol kell látni. Hol találtad meg? YouTube-on, vagy valahol máshol van? Én is majd meg tudom mutatni majd nektek, hogyha kell, vagy nem tudom, hogyan lehetne ezt láthatóvá tenni. Ugye most pont egy rádióműsor, az nem alkalmas arra, hogy képeket mutassunk. Majd a Holonet Krónikák, vagy ott is például, vagy a Facebook csoportba, ugye ahol a korábbi műsorok vannak, oda be lehet linkelni. Tehát többféle megoldása van ennek. Jó, akkor ez meg lesz, oké. És akkor a következő név, ami még szintén összeköti ezt a két franchise-t egymással, az pedig Sid Mead neve. Na ez a név mond valamit nektek, Sid Mead. Ez sem mond nekem semmit. Nem rémlik. Nem. Sid Mead volt az, aki megtervezte a városképet a Szárnyas fejvadász című filmhez, és a Csillagok háborúja a művészete című Facebook csoportban az egyik tag még tavaly roppant találóan úgy fogalmazott, hogy Sid Mead a Szárnyas fejvadász Ralph McQuarrie-ja. Ez jó. Tehát ami a Star Warsnak Ralph, az a Szárnyas fejvadásznak Sid. Na most, ha itt tartunk, bocsánat, csak röviden hadd szúrjak ide be egy személyes élményemet. Én ezt annak idején, amikor bemutatták, a moziban láttam a filmet. És maga a film annyira nem tetszett, de ez a látványvilág, és ha most került ez szóba, akkor azért gondoltam, hogy elmondom. Emlékszem, én szinte egy ilyen ledöbbent, korábban soha nem érzett lelki állapotba jöttem ki a moziból, mert ez pont, amit az előbb említettél, ahogy lebeg az égen egy nagy léghajó, és ott ilyen fura hangulatú reklámok mennek, ilyen japán vagy kínai hölgyek ott beszélnek össze-vissza, stb. Tehát az egésznek egy olyan nyomasztó légköre volt akkor és ott számomra. Emlékszem, hogy kijöttem a moziból, és hazáig gyalogoltam, és így folyamatosan így magamban így ezek a képek így futottak, és mondom, te jó ég, nem szeretnék egy ilyen jövőben élni. Tehát teljesen nem egy csábító jövő, de tényleg abban egyetértek, hogy az a film, az nekem se tetszett egyébként, máig nem a kedvenceim között van, mert szerintem na mindegy, ebben most ne is menjünk bele, de a látványa az valami fantasztikus. Igen. Az összes jelmez, az összes díszlet, nagyon jól eltalálták ezt a hangulatot. És abban is beszéltek magyarul, ugyebár, de erről mintha beszéltünk valamúltkor is. Így van. Na és ez az a bizonyos látványvilág, amit Sid Meadnek köszönhetünk, legalábbis részben. És konkrétan Sid Meadnek a Csillagok háborújához közvetlenül nincsen semmi köze, de azt azért jó tudni, hogy szerintem a Csillagok háborúja összes találmánya közül a legikonikusabb, a legeredetibb, a 4 lábú lépegető, az bizony nem is annyira eredeti ötlet, mint azt én elsőre gondoltam. Így igaz. Mert amikor Joe Johnston megtervezte, ugye 1970, nem is tudom mikor tervezgette, 78-79 tájékán, akkor ő ezt az ihletet, Sid Mead-től szedte. Kölcsönözte. Ugyanis ez a bizonyos, igen, mert ez a bizonyos Sid még jóval korábban, még 1961-ben egy reklámújsághoz készített egy illusztrációt, amiben azt festette le, hogy a jövőben mi mindenre használják majd az acélt. Tehát egy olyan illusztrációról van szó, amiben éppenséggel véletlenül pont egy havas tájon 4 lábú teherhordó járművek lépegetnek. És ez a festmény inspirálta Joe Johnston. És hogyha megnézi valaki ezt a bizonyos festményt, és összehasonlítja a Birodalom visszavág lépegetőivel, akkor azt láthatja, hogy annak a lépegetőnek a boka ízülete egy az egyben változtatás nélkül került rá a Birodalom visszavág lépegetőjére. Tehát ez egy durván fogalmazva, ez egy lopott ötlet, de inkább fogalmazunk úgy, hogy ihletet merítettek, de hogy egy az egyben le van koppintva az a mód, hogy hogyan tud mozogni a bokaízülete a lépegető lábának, hogy hogyan tud előre-hátra billegni, hogyan tud egyáltalán egyensúlyban maradni. Ezt mind Sid Mead találta ki több mint 10 évvel korábban egy teljesen más célból, a US Steel nevű újság számára.
Úgyhogy ez is egy érdekesség szerintem. Na és akkor a negyedik dolog, már hányadik, nem is tudom, amit mondtam eddig. Hát végül is, hogyha Harrison Fordot is beleszámítjuk, akkor... Jó, negyedik. Akkor a negyedik, az pedig egy hang. És ez egy bizonyos hangeffektus, amit én még a 90-es években fedeztem fel, amikor még tévében láttam mind a Birodalom visszavágót valamelyik német csatornán, mind a Szárnyas fejvadászt valamelyik német csatornán, meg a 8. utas a halált is valamelyik német tévécsatornán. Ezeket körülbelül egy időben láttam, és fölismertem bennük egy közös hangeffektust, amit nem is tudom, hogy mi a neve, vagy hogy hogyan jellemezhetnék, de a legjobban talán úgy tudnám leírni, hogy egy nagyon mély, hullámzó búgó hang. Tehát ez a bizonyos mély búgó hang, ez eredetileg a 8. utas a halálban szerepelt. Ugye az egy 79-es film, amit Ridley Scott rendezett, és azt is tudjuk, hogy a Szárnyas fejvadászt is Ridley Scott rendezte. Most a 8. utas és a Szárnyas fejvadász vágója, Terry Rowling szerint a Jimmy Shields nevű hangmérnök volt, aki ezt a hangot kreálta. És ugye Ridley Scottnak ez annyira tetszett, hogy újra felhasználta a 8. utas a halál után a Szárnyas fejvadászban is. Most először megmutatom akkor a 8. utas a halál béli felhasználást. Azt fogjátok hallani, hogy a Nostromo nevű űrhajóban az egészségügyi részlegen hallható. Egyébként nem találtam semmit arra vonatkozóan, hogy van-e neve ennek a hangnak, úgyhogy innentől kezdve nevezzük Nostromo búgásnak. Tehát akkor most a Nostromót fogjuk hallani. Dallas, óvatosan! És akkor ezután ez a hang valahogyan bekeveredett Ben Burttnek a hangkönyvtárába, mert ő viszont betette a Birodalom visszavágva 1980-ban, amikor Luke keresi Vadert ott a Bespinen. Tudjátok, mikor már Vader már lepottyant arról a kis emelvényről, és Luke utána megy, keresztül megy azon a kis sövön. Parancsolsz? Valamelyik folyóson. Így van, igen, és akkor... Az. Amikor azon átmegy, akkor lehet hallani ezt a hangot. Nagyon halkan, nagyon bekeverve más zörejek közé, tehát itt whitefülűnek kell lenni, hogy halljátok, de bízzunk benne, hogy hallani fogjátok. És akkor ugye ezután jött 82-ben a Szárnyas fejvadász, ahol, ahogy az előbb is mondtam, Ridley Scottnak annyira tetszett ez a búgó hang, hogy oda is felhasználta. Egyébként csak érdekességként mondom, hogy állítólag Ridley úgy képzelte, hogy a 8. utas meg a Szárnyas fejvadász ugyanabban az univerzumban játszódik, tehát hogy a Nostromo legénysége, mikor hazajön egy útról, akkor abba a kocsmába megy beiszogatni, ahol Rick Deckard lakik fölötte. Tehát valahogy így volt az elképzelés, csak ezt nem tudom, hogy gondolta komolyan, mikor a két film évszáma között meg óriási különbség van, tehát azért a Szárnyas fejvadász előbb játszódik, mint a 8. utas a halál, de mindegy. Szóval most akkor a Szárnyas fejvadászból következik egy kis bejátszás, ahol szintén hallható ez a hang. Kér egy italt? Ha? Nem? Ugye azt hiszi, replikáns vagyok. Itt egy picikét halkabb volt, úgyhogy nagyon kellett fülelni, hogy halljuk. Remélem, hogy azért, hát hogyha valaki telefonon hallgatja ezt az adást, akkor biztos, hogy nem fogja hallani, mert a telefonoknak a hangszórója nem képes ilyen mély hangot kiadni. Azért reméljük, hogy más hangszórón azért hallatszik. És akkor eljöttünk a 2011-es évhez. Ha jól tudom, legalábbis 2011-ben adták ki a Csillagok háborúja trilógiának a Blu-ray változatát, és ez azért érdekes, mert a Blu-ray verzióra szintén rákerült a Nostromo búgás, méghozzá ahhoz a jelenethez keverték hozzá, amikor Ben Kenobi lekapcsolja a vonónyalábnak az egyik egyik energiaforrását. A dolog érdekessége, hogyha ezt valaki megnézi a Blu-ray-en magyarul, akkor nincs benne. Tehát a magyar hangsávra ez nem került rá, de az eredeti nyelvű, az angol verzióban viszont ott van a búgás. Tehát amit most fogtok hallani, az nem magyarul lesz, hanem angolul, de ennek ez az oka. Magyarul nincs benne ez a hang.
És mindezzel egyidejűleg a Jedi visszatér is megkapta ezt a hangot. A császár tróntermében hallható ugyanez a búgás, szintén csak 2011-től, korábban ez nem volt ott. I'm looking forward to completing your training. In time you will call me Master. Igen, ez egy olyan sejtelmes hangulatot ad az egész jelenethez, tehát szerintem igen, nagyon vagány. Az. És én szeretnék magamnak egy gépet, ami itthon ezt a búgást generálja. Úgy egyfolytában? Igen. Altatásban nagyon segítene szerintem. Ja. Ki tudja. Na, és akkor elérkeztünk a végéhez. Ugye, ha jól tudom, akkor tavaly előtt jelent meg a Szárnyas fejvadász 2049 című film. Azt nem is mondtam, hogy amikor az előbb meghallgattuk a Szárnyas fejvadász bejátszást, akkor ez a hang Rick Deckard lakásán volt hallható. És nagyon érdekes, hogy a Szárnyas fejvadász 2049-ben szintén Deckard lakásán van ez a hang. Pedig akkor már elköltözött. Akkor már tudjuk, a hűtőgép volt, mert vitte magával, és lehet. Vacak volt, és... Lehet, hogy az volt. Csak itt meg az érdekes, hogy itt meg csak a magyar hangú verzióban hallottam, az angolban meg nem. Én ezt már nem tudom, hogy ez hogy lehetséges. Ez jó kérdés. De magyarul ott van ez a hang, bár piszkosul halkan, tehát az összes eddigi közül ebben lesz a leghalkabban hallható, de most már úgyis tudjátok, hogy mit kell hallani, úgyhogy szerintem meg lesz. Mit csinált? Kit hozott ide, ha? Senkit. Tényleg? Hát ez volt az általam Nostromo búgásnak nevezett hangnak a felhasználása a Csillagok háborúja és a Szárnyas fejvadász filmekben. Erről szerettem volna nektek csak beszélni egy kicsikét. Köszönjük, én pedig leges-leges legvégül hadd dobjak be egy egészen friss pletykát, mely szerint a Disney elkaszálta Rian Johnson új Star Wars trilógiáját. Néhány perccel ezelőtt jelent meg ez a hír, és teljesen véletlen... Ez már több napja megjelent. Igen? Hát akkor hozzánk most ért ide. Hát pletykánál nem erősebb. Kinek mi a véleménye most csak gyorsan itt a végén? Tehát ki, hogy viszonyul, milyen érzelmek, milyen érzelmi szálak kötődnek így bennetek Mr. Rian Johnsonhoz, illetve maga az ötlet hogy hatott rátok, hogy ő egy trilógiát kap? Hát szerintem itt arról lesz szó, hogy kinek mi a véleménye az utolsó Jedi című filmről. Nagyjából. Nekem ez a film az olyan, hogy amikor először láttam, akkor piszkosul tetszett, és minél többször látom, annál kevésbé. Most már nem szívesen nézem meg. Az a helyzet, hogy a gravitáció nélkül leeső bombákat meg lehet magyarázni egy enciklopédiában, hogy az elektromágneses impulzusokkal indult el, de akkor mi az, ami miatt a kislány ugyanoda leesett a távirányítóval? Gondolom, hogy a csajt nem lökték impulzusok. Mindegy, ugye az űrben repkedő lejáról ne is beszéljünk, de nekem még annak idején a moziban az összes jelenet, amiben Luke szerepelt, azt én áhítottal néztem, és én nagyon tetszett nekem Mark Hamill játéka, jó volt hozzá a Stoll hangja, jók voltak ezek az egész nekem nagyon tetszett, hogy nem azt a Luke-ot kaptuk, akire számítottunk, hanem egy megfásult, kiöregedett, csalódott Luke-ot. Nekem ez emberközelinek tűnt. Nekem még az is tetszett, hogy tehenetfejt. Tudom, hogy sokan ezen kiakadnak, hogy miért kell tehénfejést mutatni, de én szerintem mindannyiunknak, még akár az édesanyja is, de legalábbis a nagyanyja, biztos, hogy minden nap fejt tehenet. Szerintem, aki már ivott tőgymeleg tejet, az tudja, hogy ezerszer finomabb, mint bármilyen bolti tej. Ha meg valaki remetének megy, hát akkor fejjen tehenet, most mit így olyan sós tengervizet. Hát, szerintem ebben nincs semmi gáz. Viszont valahogy nem jól öregszik ez a film, mert minél többször látom, annál kevésbé tetszik, és már nincs is kedvem megnézni. És én attól féltem, hogyha ez a bizonyos Rian Johnson egy egész trilógiát kap, akkor abból mi lesz? És hogyha tényleg ha ez a pletyka igaz, hogy elkaszálják, akkor ennek örülök. Tehát én mégse szeretnék Rian Johnson féle Star Wars-t látni a jövőben, annak ellenére, hogy elsőre tetszett az utolsó Jedi. No, hát nekem meg pont fordítva. Mert nekem meg elsőre volt ilyen nagyon nagy katyvasz, nagyon sok minden történt, nagyon hosszú volt, és utána minél többször láttam, annál inkább helyére kerültek nekem a részletek, és annál jobban tetszett. A pletykáról annyit érdemes elmondani, ezért sem hoztuk mi például az iro.hu-n, mert egy nem annyira megbízható forrásból származik, egy újságíró, aki videókat szokott feltölteni a YouTube-ra, ő hozta, hogy ő úgy tudja, hogy. Viszont ugyanebben a videóban ő maga elmondta azt is, hogy nem tudja, hogy ez mennyire megbízható pletyka, mert annak idején például ő hozta le azt is,
hogy Snoke az valójában Darth Plagueis, és hogy az se lett igaz. Tehát ennek a függvényében kell kezelni ezt a pletykát. Ez egyébként időről időre előkerül. Nyilván az internetnek olyan kutyaiból, akik nem szerették az utolsó Jediket. Én egyébként azt is hozzá kell tenni, hogy nem biztos ám, hogy Rian Johnson rendezi ezeket a filmeket majd. Egyelőre neki a sztorin kell dolgoznia. Hát inkább rendezze, mint sztorit írjon szerintem. Szerintem meg fordítva egyébként. De hát nyilván ez megint ízlés dolga. Persze. Tehát én nem örülnék, ha elkaszálnák, mert nekem az utolsó Jedi annyi újítást hozott, hogy nekem emiatt tetszett, tehát könnyen lehet, hogy egy olyan trilógiát írna, ami lehet, hogy ugyan sokaknak nem tetszene, de sokat hozzáadna a galaxishoz. Úgyhogy mondom, nekem nem annyira tetszene, ha elkaszálnák, de aztán meglátjuk. Tehát most ugye 3 filmről tudunk, ami biztosan jön, és azt még nem tudjuk, hogy ez a Rian Johnson féle, vagy a Trónok harca alkotóinak, úgyhogy meglátjuk. Én már többször elmondtam a véleményemet, tehát igazán sokat most sem akarok hozzátenni, én örülnék, hogyha nem készülne el, nekem nagyon nem jött be az a rész se, de hát az egész utolsó trilógia, vagy minek nevezzük, az egy az egybe részemről úgy a galaxison kívül helyre rakódott, amit muszáj elfogadni, hogy ez van, mert ez a kánon, de hogy az én szememben ez nem tartozik oda, az biztos. Tehát én ezt az utolsó trilógiát, ezt nagyon nem szeretem. És ebből adódóan nem is igazán vágyom arra, hogy Mr. Johnson a jövőben ismét Star Warshoz nyúljon. Ennyi. Kedves hallgatók, köszönjük a figyelmet! A Holonet Krónikák 27. epizódja ezennel véget ért. Horváth Ede vagyok, és búcsúznak műsorvezető társaim is tőletek, úgy mint Földi Bence, sziasztok! És Varga Csongor, köszönjük a figyelmet, sziasztok! Rádió Szegedi stúdiója, a Csillagok háborúja művészete Facebook csoportja és az Zero.hu bemutatja Holonet Krónikák. Friss hírek, legendás régi emlékek, pletykák és érdekességek. Mind egy műsorban. Holonet Krónikák. Az erő hullámhosszán.